Sziasztok! Megérkeztem az ígért folytatással. Megcsináljuk ennek a fehér kis virágnak a következő szirmait. Sziromsorát helyesbítek. Nekem a következő sorom kék színnel lesz. Itt, ahol befejeztük, csak már nekem el van ide kötve, hátra szépen meg van húzva. Itt fogjuk kezdeni. Hátulról öltünk bele a virágba. Ahogy vannak a szirmoknál ezek a kicsi, apró kis lukacskák, oda fogjuk beleölteni az első szemünket. Már hogy sikerül. Ide hátra beöltöttünk, előről valahogy így néz ki. Beöltöttünk. Tehát az első virágsziromsorba 3 szemet vettünk fel, légszemet minden egyes sziromhoz. Na most ezt megtoldjuk 4 szemre, tehát 1 légszem, 2 légszem, 3 légszem, 4 légszem. Majd a lyukba, a következő 2 lyukba fogjuk bele szúrni és lehorgolni. Tehát minden egyes sziromnál kell egy ilyen kis kék csíknek elő lennie sziromnál. Megint 4 légszem. 1, 2, 3, 4. Következő sziromba is beleöltünk, hátulról öltünk, áthúzzuk szépen. És 1, és 2, és 3, és 4 légszem. Megint következő sziromra megint leöltünk, megint 4 légszem, 1, 2, 3, 4. Megint hátulról beöltünk, és megint 4 légszem, 1, 2, 3, 4. Megint hátulról öltünk be, megint 4, 1, 2, 3, 4, és visszaérkeztünk az eredetihez, ahol indultunk, abba fogjuk ezt a légszemet lefűzni. 1 légszemmel indulunk, jön egy sima pálca, jön egy rövid pálca, és itt már 3 egyráhajtásos pálcát veszünk fel. 1, 2, és 3. Majd jön a rövid pálca, sima pálca, és abban szembe fogunk leölteni, amivel a sziromhoz kapcsoltuk a hátsó részt, leöltjük, és egy légszemet veszünk fel, és kezdjük előről, sima pálca, rövid pálca, 3 egyráhajtásos pálca, 1, 2, 3, rövid pálca, sima pálca, és lehorgol be, és egy légszem. Következő szirom, sima pálca, rövid pálca, 3 egyráhajtásos pálca, 1, 2, 3,
rövid pálca, hoppá, sima pálca, lehurkoljuk, és egy légszem. Sima pálca, rövid pálca, 3 egy elhajtásos pálca, 1, 2, 3, rövid pálca, sima pálca, és lehorgoljuk, légszem. Utolsó előtti szirom, így sima pálca, rövid pálca, 3 egyre hajtásos pálca, rövid pálca, sima pálca, lehorgol, légszem, sima pálca, rövid pálca, 3 egyrehajtásos pálca, rövid pálca, sima pálca, és visszaértünk az eredetihez, ahol ugyanoda leöltjük, ahol az első szem, meghúzzuk, most felveszünk egy, 2 légszemet, és rövid pálcával fogjuk gyorsan körbehorgolni, ahogy az első virágsziromsort is. Minden egyes szembe beleöltünk virágsziromban, úgyhogy egy szem sem maradjon ki. És mikor elértünk az utolsóhoz, ugyanoda öltünk le, mint az első sorba, alulra, és egy légszemet fölveszünk. És megint rövid pálca mindenhova, minden egyes szembe, a sziromba, és megint ugyanarra ültünk le, ahol az első sorba, és lehúzzuk, egy légszemet fölveszünk, szintén rövid pálcákkal folytatjuk, lehölgyük, és légszem, következő szirom, beöltés van megint, légszem,
az utolsó, jól látom, és már készen is van. Egy gyönyörű szép kék sziromsorunk is, amivel fel is dugtam ezt az egyszerű kis virágot, színt adtunk neki. Ezt egyébként nem csak ruhákra, hanem csattokra is szokták kérni. Úgy elvágom, kihúzom, meghúzom egy kicsit, és akkor készen is vagyunk. Van nekünk egy ilyenünk. Ez a második sorunk.